Winebox. Szia Lali, miért szomorkodsz? Hát Keresz, az a baj, hogy nagyon szeretem a borokat, tudod. De már a környéken az összeset megkóstoltam. Szeretnék valami újat és különlegeset megkóstolni. Még ha kell, el is mennék ilyen kisebb pincészetekbe, nekem messze vannak. Hallottál már a Wineboxról, Lali? Nem, mi az? Hát nyisd fel a laptopodat és megmutatom. Jó. A Winebox egy olyan webáruház, ahol előre összeválogatott borkülönlegességeket tudsz vásárolni kis pincészetektől meglepetésdoboz formájában. Ezeket akár havi előfizetéssel vagy egyszeri vásárlással is megrendelheted. De honnan tudom, hogy ezek a borok jó minőségűek? Mivel a borokat a profi borászaink válogatták ki egyesével pincéről pincére járva, hogy a legjobb minőségű termékek kerüljenek a csomagjainkba. Ezzel nem csak a vásárlók járnak jól, hanem a kis pincészeteknek is segítünk értékesíteni boraikat és megismertetni a világgal a minőségi termékeiket. Ez tetszik. Szerintem rendelek egyet. Úristen, ez nagyon jól hangzik, telefon is tudok rendelni? Persze, hogy tudtok, készítettünk egy mobil applikációt is. Hogyan nem hallottunk még erről? Mert most fogunk belekezdeni a reklámozásba. Közösségi médiákon fogjuk terjeszteni, például Facebook, Instagram, TikTok. De akkor az egész egy új dolog. Miért ne rendeljek inkább egy régebb óta működő oldalról? Mivel nálunk olyan borokat találsz, amelyeket nehéz beszerezni az országban, mert kis pincészetektől származnak. Emellett minden hónapban frissül a termékkínálatunk. És lányok, szeretitek a meglepetéseket? Igen! Akkor mindenféleképpen tőlünk érdemes rendelnetek, mivel mi meglepetésdobozokban áruljuk ezeket a különleges borokat, amelyek tartalmát csak akkor tudjátok meg, amikor megkapjátok és kinyitjátok. Ez remekül hangzik. Szerintem is töltsük le inkább az alkalmazást, nem? Igen. Ezt a projektet a HSUP keretein belül készítettük el csapattársaimmal. Egy weboldal és egy mobil applikáció készült, mint produktum, melyek az általunk összeállított mystery boxok árusításáért fognak felállni a jövőben. Azért választottuk ezt a kettő platformot, mert ezek szinte mindenki számára elérhetőek. Szeretnénk elérni, hogy a projekt egy működő és ismert szolgáltatás legyen hazánkban. Első célok közé tartoznának, hogy megszerezzük az első 100-200 aktív megrendelőt, és elkészítsük számukra a csomagokat. Ezek mellett szeretnénk egy borajánló videó kollekciót, amely bemutatja a pincészeteket és a hozzájuk tartozó borokat egyaránt. Szabó Krisztián vagyok, a projekt frontendese és designere. Én készítettem a weboldal és a mobil frontend részt. Csata Bulcsi vagyok, és a projektben én végeztem az adatbázissal kapcsolatos munkálatokat és a pénzügyi részeket. Mihály Károly vagyok, a projektvezető. Az árusító platformokhoz a backend szervert én készítettem. Emellett még piackutatást is végeztem.